Sziasztok, én Káiszka vagyok, Alen, és itt van velem Enzing 06. Hellosztok! Ez egy Clownfish videót fogunk bemutatni, nem Minecraftos. Az lesz benne, hogy ilyen vicces hangokat lehet állítgatni. Akkor be is mutatnánk, ez lenne az. Na Enzi, menj még bele. Tudom, volt egy csenger, voice. Tudom. És akkor menj a héliumra. És nyársán, beszélj már. Elég, na, állítsad vissza. Most állítsad be babyre. Ja, olyan hangod. Manuál. Hello! Most rám simás. Na, de akkor bemutatnánk a többit is. Enzi, csináld meg a family-t, a family. Oké. Üdvözlöm Önöket! Tényleg lányos, akkor sem male. Hellóztok, szexi csajok! Ez a robotic voice. Oké. Jaj, úgy utána belemenni. A robotic? Igen. Robot vagyok. Most akkor a mutation fast. Mi? Mutation slow. Hát igen, az is jó lesz, igen. Ez a sima mutationt. Oké. Üdvözlöm Önöket! Hoppá, Galaxtán! Fast. A mutation fast. Ja. Ma milyen hangon? Furcsa. Akkor a klón. Többszörös vagyok, meg klón vagyok. Az Atari game. Atari Woman. Legyen az űrlény, az utolsó, az alien. Hát akkor ennyi lenne, és még van egy dolog, a disable, az még a kikapcsolás. Hát akkor remélem tetszeni fog. Sziasztok!